az egész hét a fiatalokról szólt Nyíregyházán. Ők voltak a főszereplők péntek délelőtt a Városházán is. A megyeszékhely 20 középiskolájának végzősei, társaikat is több mint 2000 tanulót képviseltek a központi ballagáson. Az intézményi ünnepségeket a napokban tartják, május 6-án pedig megkezdődnek az érettségik. A híradónak nyilatkozó diákok vegyes érzésekkel készülnek a vizsgákra, a folytatást ugyanakkor optimisten várják. Igazából őszintén megszólva nagyon izgulok, de úgy vagyok vele, hogyha ezt a többi diáktársam is túlélte már, úgyhogy szerintem mi is meg tudunk birkózni ezzel az egésszel. Szerencsére nagyon jól állok, így minden tantárgyból nagyjából elég jól sikerült felkészülnem, és nagyon izgatottan várom már a ballagást, mert nagyon jó osztályom van, és nagyon fognak hiányozni az egyetem alatt, de remélem, hogy megmarad így ez a jó barátság, ami kialakult a 4 év alatt. A búcsú természetesen könnyes, hiszen én ebbe az iskolába már elsős korom óta járok, tehát 12 évet tanultam az 5-ösben. Ugyanakkor boldog is vagyok, mert alig várom, hogy elkezdődjön az új életem az egyetemen. A város polgármestere ballagási emléként egy-egy dísztollat adott át a jelenlévőknek. Beszédében azt hangsúlyozta, hogy Nyíregyháza a jövőben is számít a fiatalokra. Ahhoz azonban, hogy itt telepedjenek le, a munkahelyek mellett a lakhatási lehetőségek biztosítása is elengedhetetlen. A hazaváró program keretében ezért is támogatják a lakásvásárlásukat, amennyiben gyermeket vállalnak. Ez nyilván egy kiegészítése a kormányzati csok támogatásnak, aminek köszönhetően láthatjuk, hogy a városban rengeteg lakás épül. Azt szeretnék erősíteni, hogy az itt tanuló, dolgozó fiatalok itt alapítsanak családot. Nyíregyházán itt telepedjenek le, itt tervezik az életüket. A központi ünnepség zárásaként a Városháza előtt fotózkodtak a végzősök, majd egy visszaszámlálás követően közösen engedték a magasba az előtte megkapott színes lufikat. Ezzel az akcióval egyúttal megkezdődtek a pénteki Hello Nyíregyháza rendezvényei.